Ez is hogy jól néz ki a skin. Ja, ki akartam próbálni az új emótot gyorsan. Hol van a izé? I'm a rider. És lehet vele menni, mekkora jó. Kurva jó. I'm a driver. Mondjuk a Venommal kicsit béna. De a Choice-val szerintem jól fog kinézni. Na jó, ugorjunk a jégre. Olyan zónás kell, mint a filmben volt a Venomnak, így telébe becsapódik a jégre, és így felrobban minden körülötte. Mint például van az a rakéta, amikor elrepülsz, és becsapódsz a földbe, hogy most ez alatt a season alatt, valami olyasmi kellene magának a karakternek, olyan becsapódás. Ne ugrálj annyit, bazd meg. Oké. Tegyük ki a goldocskát. Van valaki? Jó, hello. Csókolom. Mi újságban van errefele? Na jó, van, akkor cheatülj jöttem. Nem csak. Ugye itt vannak alattam. Betöltött a fegyó? Nem töltött be, bassza meg. Viszont itt van felettem még valaki. Valaki itt van, akire lövöldözött a csávó, nem? Jó, ez betalált, szép fej. HP. Nincs HP. Jó van, köszönöm. Köszönöm, nem ad semmit akkor. Is van egy. A csávónak volt itt legendary potia. És nyomunk. Topna lovat. A kurva, az milyen fej volt! Ki se néztem rá és legkapta. A kurva isteni. Ez. Na most is eléggé koncentrálok, az a baj. Ott valaki. Nem akar megállni egy kicsit. Nem akar megállni. Potyár nem fog rálőni, most már nem csak úgy van, hogy rálők bárkire is. Merre fog jönni a csávó?
Mert... Bazd meg, hát első lövi, aztán nem lett hihetetlen. Eltűnt. Aha, fejbe lövöm és túléli. Na jó van. Na jó van. Na jó van akkor. Ez még mi a fasz? Bezzek, ha engem fejbe lőnek, akkor egyből meghalok picsába. Mi a fasz? Milyen játék ez?